Szeretnék tanácsot adni a helyes méretű metszőolló kiválasztásához. Az emberek keze is nagyon változatos, különbözünk az erőben, a kézméretünkben, a gyártók kényeztetnek minket a sokféle méretű, kicsitől nagyméretű ollóval, és a kereskedelemben is sokfélét lehet kapni. Hogyan válasszunk? A legegyszerűbb tanács az lenne, hogy kiskezű ember kisollót, nagykezű ember nagyollót, de valóságban ez nem ilyen egyszerű. Vagy ha ilyen egyszerű lenne, akkor nem kéne hozzá ez a magyarázat. A kezemben egy viszonylag kisméretű olló van. Általában azt nevezzük kisméretűnek, ami olyan 17-18, esetleg még 19 cm hosszúságú. Ennek a penge része is viszonylag kicsi. Az az előnye egy ilyen átlagos férfi kézben, mint az enyém, hogy nagyra nyílik a kezemben. Természetesen ezt nem úgy kell érteni, hogy elengedem az ollót, mert ha így elengedem az ollót, akkor minden olló nagyra nyílik, hanem úgy, hogy mind az 5 ujjam fogásban marad, és még így is viszonylag nagy lesz az ollónak a terpesze. És ez a nagy terpesz, ez azt teszi lehetővé, hogy az ág, ez a viszonylag vastagabb, kb. 15 mm-es ág is, közel kerüljön az olló tengelyéhez. Minél közelebb van az ág az olló tengelyéhez, annál nagyobb az áttétel, szakkifejezéssel annál jobb a metszési geometria. De a kicsi ollónak persze hátrányai is vannak. A vágás után körülbelül így állnak az ujjaim ezen a kisebb ollón, de néha, amikor nagyon nagy erőt fejtek ki, és hirtelen roppan az ág, akkor egészen becsukódhat az olló is, és a kezem is, és a körmeim vagy az ujjbegyeim hozzáérnek a másik nyélhez. Ez egy nagyon kellemetlen dolog, és persze nem azt jelenti, hogy ez az olló nem megfelelő, csak azt jelenti, hogy rövidebb ujjak kellenek hozzá. Nézzünk egy nagy ollót. Ez az olló körülbelül az én kézméretemnek megfelelő, tehát átlagos és nagyobb férfi kézbe való. Ez is viszonylag nagyra nyílik, egy kicsi kézben viszont nagyon kicsi maradna. Én csak szimulálni tudom, hogy kicsi a kezem most, és megpróbálom úgy fogni, mintha egy kisebb kéz lenne, és akkor kiderül, hogy olyan kevéssé nyílik ki az ollóhegye, hogy ilyen vaskosabb ágak nemhogy nem kerülnek közel a tengelyhez, de csak így a hegyével tudok csipkedni. Megkértem az unokámat, hogy játssza el egy kisebb kezű metszőembernek a szerepét, és így láthatják, hogy milyen kevéssé nyílik egy nagy vagy közepes olló egy kisebb kézben. A metszőollók a pengéjük méretében is különböznek, egy nagyobb fákból álló gyümölcsöshöz, díszbokrokhoz, vagy egy olyan helyen, ahol nem minden évben metszettem, tehát vastagabb ágakat kell vágni, kénytelen vagyok nagyobb pengéket választani, míg bogyósokhoz, szőlőhöz, kisebb termetű növényekhez megfelelnek ezek a kisebb pengék is. Az ollók a súlyukban is nagy mértékben különböznek, ezeknek a modern ollóknak alumíniumból, illetve alumínium ötvözetből úgynevezett könnyű fémnyelük van, és vannak hagyományosabb ollók, semmi hibájuk nincs, de itt ugyanabból az acélból készül a nyél, mint a penge, véglegesen összeillesztve, adott esetben ez az acélolló legalább olyan súlyú, mint ez a 2 könnyű fémolló a kezemben. Remélem sikerült megvilágítanom, hogy többféle szempont van, mindenki válasszon a saját erejéhez, a kézméretéhez és a metszendő növényeihez passzoló ollóméretet.